Idén április 19-én indult első útjára a kisvonat Szováta és Vármező útvonalon. A jó idő elérkeztével egyre nagyobb érdeklődésre számítanak a vonat működtetői. Egyelőre csak pénteken, szombaton és vasárnap kerül vágányra, de reményeik szerint május 1-e, azaz a munkaszüneti nap közelettével már igény lesz hétköznap is a kisgőzös szolgáltatására. Az indulások háromszor egy napon van. 10 óra az első, fél egy a második, és este 5 órakor a harmadik. Egy ilyen kirándulás Szováta Vármezőig tart 2,5 óra, amelyikből fél óra Vármezőn van szünet. Ott van egy ilyen kis múzeum, kis nyárad, ahol fel van állítva egy ilyen maketa kis vonat, és elő van adva az egész vásárhelytő paradik, hogy volt régebb a kis keskeny vágányú. A kisállomás mellett található jegypénztárnál évről évre egyre több turista várakozik, hogy a kisvonat utasa lehessen. Sokszor már ülőhely sem jut nekik, azonban ez sem akadályozza meg őket a jegyváltásban. Jönnek egész országból, pláne nyáron, mikor teli van a szezon, Magyarországról, angol, Európából mindenki. Vannak olyan passzió, hogy mondják, hogy bele vannak estve a vonatba, és azok mindent tudnak, a széria szám a mozdonynak, hogy hány, milyen erő van benne. A mozdony működik fával és szénnel. A szén Lengyelországba hozunk be, nálunk már nincsenek ilyesmit. A gyerekek kimondottan szeretnek utazni a kicsi vonaton, rendszerint gyereknap alkalmából több pedagógus is csoportokat hoz el ide. A külföldi turisták örömére pedig gyakran a medve is előbújik az erdő között, ezzel még szórakoztatóbbá téve a több órás utat. Gyermekek szeretik, június 1-én járunk vele, ez ingyen van tőlünk. Vannak iskolák itten, amelyek jönnek úgy osztályok, azt csak úgy visszük, mert a gyermekek a jövő, nem? És akkor foglalkozunk velük. Minden fuarnál vannak más emberek, és minden az emberek, a turistáktól függ, hogy milyenek, és hogy összejátszódunk velük, hogy nem lehet mondani, hogy az vagy az szép volt, vagy ez szebb volt, mert általában, mikor leszállnak a vonaton és mosolyognak, akkor biztos tetszett nekik, és akkor nekünk is. Gyerekeknek, felnőtteknek, nyugdíjasoknak egyaránt ajánlott a vonatozás, útközben pedig megcsodálhatják a természet szépségét is.